Hello, sziasztok, én Pejkó vagyok, ebben a videóban mesteremcézni fogunk a Rustancraft szerverén, Sky PvP-n. Ez vagyok én. És azért nyilatkozom nektek, hogy megmutassam nektek, hol vannak a diaszettek, és a gyémánt, cipő, meg stb. Menjünk akkor a nadrághoz, az a legkönnyebb, arra kevesebben járnak. Hallom, követnek. Meg ne ölj. Légy szíves. Jaj, lenessünk már. A sivatagban van a nadrág, azt elmondom. Oké, nincs itt senki. Szóval itt átmentek, itt erre, balra megyünk. Ja nem balra. Tovább megyünk egyenest. Itt kell most menni balra. És jobbra, vagy itt egyenes, és akkor itt bemegyünk. Itt fel kell jumpolni, úgy, a tetejére. Odáig, fel a tetejére. A kaja. Itt kell. Zdő. Jaj, bocsánat, ha béna vagyok. Shiftelni kell. Nem jött össze a shiftelés. Bocsánat, de itt óvatosan kell menni, mert shiftelve lehet feljutni. De béna vagyok. Úristen. Most sikerült. Mindjárt ott vagyok. Itt nem kell shiftelni, azt hiszem. Ott egy gyerek. Ott látjátok. Sanyika. Oké. Na drágért jön. Shifteljek vagy ne shifteljek? Shiftelek. Nem shiftelek. És ott van a gyémánt nadrág. Na. Mondom, na. Hoho. Jön is. Meghalsz! Ez csak az én videóm. Menj innen, Sanyika. Oké, hazaszpánolunk. És akkor most... Mondom, spawn. A sisak lesz a legnehezebb, mert ott van az enchantaló toronyba. Vagyis akkor most vegyük a mellértét még a csizmáért. Nem, a kardit megyünk. Nem. Itt vagyunk akkor. Most már eldöntöttem. Ide? Hopp. Azt elmondom, hogy a Sky PvP 3. Könnyű jumpolni. Jaj, de utálom ezt. Nagyon utálom. Itt nagyon sokszor estem. Mert nem a sarkára voltam. A sarkára. Most sikerült. Itt lesz a fán valahol. Ott van. Jó, kiszedünk valamennyit. Felvesszük, oké. Következő majd a diakard lesz. És itt a csizma a toronyban van, ebben. A legtetején. Hát gondolnám, ha nem a legtetején lenne. És a legalján, és akkor felmenne mindenki a legtetejére, és azt hiszik, hogy ott van fenn. Itt van a könyös polcom, vagy mi ez? Hogy nevezzük? Na. Oké. Spawn. Még 38 másodperc, jó van. Jó. Visszajumpoljak? Aha.
próbáljuk. Itt le lehet esni, szóval nem. Vagy igen? Igen, akkor próbáljuk meg. Úgy is lesek. Mondtam, lehetetlen átjutni. Pedig a sarkára ugortam. Mindegy, legalább nem kell 10 dolcsit költeni. Na, következő gyémánt kard lesz. Így, ide spawnolunk, és akkor egyből hátra. Dzsungelbe lesz. Jaj, nem már. Anyátokat. Meg akkor az utat kerül ki. Majd itt jobb, könnyebb. Ott azon a fán, ott van. Ott. Oda elmegyünk. Nincs itt senki. Jó. Következő a gyémántcsisak lesz. Amit a legnehezebb összeszerezni. Most megszerezni. Jó van. Már lőnek is rám, kitérek el. Egyből a nadrághoz megyünk. Ja, és itt lehet szerezni a vasmelvét, de mindegy, már megmutattam, hol van a gyémánt melvé. Itt kezdő. Oké. Ajjajjajjaj. Ott vannak. Bocsánat emberek, rajtam volt a görcs. Na, gyémántcsisak. Legalább megmutattam, örüljünk neki. Na, gyémántcsisak. Ott vannak. Valahogy el kéne találni a figyelmet, jó? Majd ő. Üldöznek a cigányok. Úristen! Hát ha eltalálnak. Gyorsan felrámpolunk. Nehogy megöljenek. Új, légy ne! Videózok, gyerekek. Na hát... Mindegy. Emberek, ha még egyszer megölnek... Nem, kilépegetve fogunk menni. Ezt el kéne terelni a figyelmüket. Igen, kilépegetve fogunk, azt hiszem. Kicsit találnak el. Többének. Hopp. Kilépegetve fogom megcsinálni, mert megölnek, és így nem tudom megmutatni maguknak. Nektek. Ne légy szín előrem. Osztász is jön utánam. Igen, itt van, itt van. Meg is találtam. Tessék. Vége. Újra éledés. Na! Én bemutattam az egész diaszettet, bocsánat. Ennyi lett volna a videó. Én Pejkó voltam. Sziasztok!